Fazakas, tehát nem tudom, hogy vagy helyes. Fazakas? Fazakas. Tehát Benedek Fazakas Beatrix. 4. helyezett, Horváth Boglárka. 3. helyezett, és kérem, hogy a dobogóra álljon föl, Veres Zsófi. Yeah! Ez az, lehet hangosan gratulálni. Most lehet kiabálni. Bravo, Zsófi! 2. helyezett, Győri Julianna. És a dobogó tetején nem más, mint Franta Szonya. Bravo! Egy nagyon nagy tapsot kérek. És akkor kérem, hogy adjuk át a díjakat, az érmeket, az okleveleket. Közben... Hát majd mindjárt beállunk úgy, és az átadók is beállnak úgy, és akkor tudtok fotózni. Átadjuk a díjakat, beállunk szépen, és akkor lehet egy szép fotót készíteni. Kérem az átadókat is, hogy álljanak szépen be, és akkor most lehet fotózni. Bravo, Zsófi! Köszönjük szépen! Kérem, hogy fáradjatok le a színpadról. Jöjjenek a fiúk!